Sziasztok, Geri vagyok. Kérdezz felelek videónak a második fele, mivel annyi kérdés volt. Kicsi helyszínváltoztatás, meg mindenféle változtatás, mert az előző az párom telefonjával lett felvéve. Az előző kérdezz felelek videó alatt ebből a nabus dologból egy akkora botrány lett, hogy ezt így nagyon-nagyon röviden most szeretném így semmissé tenni. Tudja a felhasználó, akiről beszélek, aki miatt volt ez a balhé, nem fogom kimondani még a nevét sem. Az az igazság, hogy kedves te, az egész magyar Yugituber közösségben egyetlen egy probléma van, ami mindig balhét szül, meg mindig probléma, az olyan jellegű emberek, mint te. Semmi más probléma nem lenne, mivel mindannyian nagyon jóba vagyunk egymással, és mindannyian elismerjük egymás munkáját. Elismerem Nabut, nagyon jól csinálja, és elismerem Gyapjast, nagyon jól csinálja. Ennyi. Téma lezárva. Mit kell balhézni? Többen is kérdeztétek, hogy én milyen archetípust készítenék, vagy találnék ki így működés szempontjából, meg ilyenek. Erről egy külön videót szeretnék majd nektek csinálni, mert van egy nagyon érdekes elképzelésem. Ha egy paklinak a bannolt lapjait visszahozhatnád, akkor az melyik lenne? Thunder Dragon Colossus. Lesz arról tutoriál, hogy hogyan készíted a real life-jaid? Na látod, ez egy nagyon jó elképzelés, idővel tervezek. Szörnyen rosszak a fények, elnézést kérek. Hey Gary, when will you be adding Red Supernova Dragon to the Heritage series? Hi Sebastian. Sadly, I think this monster can't be in it. It's too new, it's too epic, and yeah, it was in Tamash's series, and there was really epic and really good. I think in the Heritage I won't use it. Also, will other actors be joining to Q&As? Yeah, I really try to make this, but thanks to the COVID, you know, this virus thing, it's really hard. It's really hard, but I would like to do this too. Milyen archetype-hoz csinálnál structure decket? Na, ez a kérdés nagyon megfogott, és fogalmam sincs, hogy miért ezt fogom mondani. A Doriado kártyához csinálnék egy saját ilyen structure decket, és hozzá, hogy a supporter lapokat. Hi Smirko! When will the next episode come? In June. Which camera do you use for your episode, and any plans on switching to a 4K camera? This old boy, my friend. I'm kidding. I think I told this before. I shooting all of the Heritage with my phone, because my phone's camera is actually better than my camera. And switching a 4K, I think no, because I'm just try to end this with the same quality, you know. So yeah, I don't want to switch. What is your personal Yu-Gi-Oh moment in your life that you remember the most? Tournament moment, meeting, famous Yu-Gi-Oh person or whatever. I don't know, the meet with Tamash and the Impossible Studio members is counting to Yu-Gi-Oh moment. I think it's not. I think it's the movie, yeah, so maybe my first channel meeting ever in Székesfehérvár in Hungary. Maybe that was a really, I remember it as a really good day, and yeah, maybe that. Oh, and that one day when I actually win a sneak peek event in Hungary. Which is your most favorite Yu-Gi-Oh! Real life moment on YouTube, no matter which series episodes? Of course, when I appear in Link Wars 2. I'm kidding. My most favorite Yu-Gi-Oh! Real life moment, it's a really hard question, because I have a lot. I have favorite moment in your series, I have favorite in Lorion's series, and of course in the Impossible Studios series. I don't know, maybe in Linked Fates movie there was a lot of really good things, and in the Sacred Beast special movie, the episode 15 of the Impossible Studio, and your Dark Fluid episode. Yeah, when the Dark Fluid thing is coming, yeah, that was really epic too. Can you say Smirko is an awesome duelist in German? Smirko ist ein guter Duellant.
Which deck or card do you hate the most? Mystic Mine. Mi a kedvenc lapod? Lehetetlen ez a kérdés. Shooting Quasar Dragon, mindig csak ezt tudom mondani. Kb. Milyen értékű a Ghost gyűjtid? Az a baj, hogyha ezt most így nyilvánosan elmondanám, akkor legközelebb, hogyha meglátnának engem azzal a mappával, agyonütnének és elfutnának vele. Nyitsz még Ghost from the Past-ot? Szeretnék, de nem kapok senkitől. Mivel foglalkozol munkaterén? Na, ezt a kérdést már váltam. Bolti dolgozó vagyok, egy élelmiszerboltban vagyok eladó. Eléggé sok türelem kell ehhez a munkához, és ez miatt is jut elég kevés időm a csatornára mostanában. A koronavírus alatt bolti eladónak lenni katasztrofális, csak senki nem törődik velük. Ezt értsétek meg, kérlek. Nem gondolod néha úgy, hogy a Konami csak lehúzza az embereket a drága kártyákkal? Hát figyelj, aki szeretne költeni rá, az költ rá, aki nem szeretne, az nem szeretne. A Konami az nem kötelezi az embereket, hogy költsél erre. Az tény, hogy mostanában eléggé drágák lettek a produktok és a kártyák, de hát figyelj, ez nem lehúzás, most ezt ugyanúgy mondhatnánk egy hangszer kitalálónak, vagy bármilyen más hobbi dolognak. Ez figyelj, ez szerintem nem. Szia, nekem az lenne a kérdésem, hogy lesznek-e olyan videók, melyekben regionál győztes vagy Jécsén járt embereket hívsz meg a csatornára? Előre is köszi a választ. Barát István az ilyen volt, meg terveztem ugye Koronit Zolikával is közös videót, csak valahogy eddig még nem jött össze. Tehát tervben volt igazából, meg lett volna ilyen dolog, meg Forgács Petivel is volt egyébként interjúm, csak elveszett az előző gépemmel együtt, aki ugye konkrét judge ilyen eventeken. Úgyhogy hát most így, ha ezek összejönnek, akkor összejönnek, ha nem, akkor nem. Melyik munkád az, amire a legbüszkébb vagy? Hát ugye nagy bölcsesség, hogy az alkotó az mindig arra az alkotására a legbüszkébb, amit a legutóbb adott ki a kezei közül, szóval értelemszerűen a Heritage sorozatra vagyok jelenleg a legbüszkébb, de ezt szeretném elmondani akkor is, amikor befejezem. Guild of Duelist. Szia Marci! Ha volt, mi volt a legdurvább sérülés, amit szereztetek forgatás közben? A Heritage-nél egyszer volt forgatásos sérülés, akkor én sérültem meg. Egyszer, mikor Espego földhöz vágott, és felhorzsoltam a könyökömet, vagy valami ilyesmi. A horzsolások azok szinte mindennaposak, mikor így ugrálunk, repülünk, meg ilyenek. A régi sorozatban ott tudom, hogy folyt vér, de azt most meg nem mondom, hogy volt, meg mi volt. Azért Raúl is elég durván odavágta magát a földhöz a fekete könnyeknél, arra emlékszem. Szerintem ő is szerzett ott egy-két horzsolást. De nem tudom, úgy nagyjából ennyi. Egyébként most nehogy azt higgyétek, hogy Espego az így tökre figyelmetlenül, meg tökre durván csinált ezt az egészet. Ő talán az eddigi legprecízebb ilyen ember, aki ilyen harcmozdulatos dolgokat mutatott, mert ő nagyon vigyáz is arra, hogy ne sérüljön meg az, akivel éppen csinálja ezeket a mozdulatokat. Laci az kifejezetten ügyes ebben. Szerepelni fog még Peti a videóidban vagy a sorozatodban? Körülbelül 6 különböző Petivel dolgoztam már együtt, ez alatt a 6 év alatt a csatornán. Szóval igen. Lesznek live-ok a jövőben? Előfordulhat. 4 kérdésem lenne. Mi a kedvenc lapod metódusonként? Na, ezt össze kellett szednem. Szóval kezdjük. Ritual, Ruin Angel of Oblivion, Fusion, Thunder Dragon Colossus, Synchro, Cosmic Blazar Dragon, Xyz, Neo Galaxy Ice Photon Dragon, Pendulum, Archfiend Eccentric, és Link, IP Masquerena. Mi történt a Thunder Dragonnal, amit tőlem kaptál? Szerintem ugyanúgy itt van a kártyáim között. Mi a top 3 kedvenc paklid? Bujin, Junk, Phantom Knight. Melyik az a franchise, amit gyűlölsz? Nincs ilyen. Gergom! Nem tudom, hogy te kérdeztél-e ennyit Gyapjastól, de Gyapjas abszolút respect, amiért azt ilyen jó gyorsan meg tudtad és precízen válaszolni. Ez kemény lesz. A Yu-Gi-Oh! Meta melyik korszaka a kedvenced? Amikor a Dragon Rulerek még éltek. Melyik Archetype-nak adnál új supportot? Azt hiszem, hogy erre válaszoltam már az előzőben is. Milyen kártyaköré csinálnál Archetype-ot? Doriado. Melyik évszámból csinálnál saját gótot? Ezt nem teljesen értem. Melyik az alap, amit banra küldenél? Red Ice Dragoon. Melyik az alap, amit visszahoznál a banról? Graceful Charity. Mi a kedvenc rituál paklid? Necrose. Mi a kedvenc extrát nem feltétlenül használó paklid?
Pikaru és Gurren deck. Melyik a kedvenc kaijud? Nincs ilyen, takarodjanak a létezésből. Melyik a kedvenc handtrapped? Red Blossom. Melyik a kedvenc kódtalkered? Access Code. Milyen lenne Armaid Archetype-ja? Erről majd a külön videóban. Mit gondolsz a csak engine archetype-okról? Például Bamboo Sword, Spellbook, én különösen szeretem őket, főleg gyűjtögetni. Van olyan archetype, amit gyűlölsz? Ha van, mi az? Eldritch. Melyik a kedvenc numberöd? Ez nagyon nehéz, mert rengeteg van. Talán number 87, Queen of valami, nem tudom most így fejből. Szerinted jó ötlet lenne hivatalosan lefordítani a Yu-Gi-Oh-t magyarra? Mármint az animéket, vagy hogy lennének hivatalos eredeti magyar Yu-Gi-Oh kártyák? Szerintem lehetnének eredeti magyar Yu-Gi-Oh kártyák, azzal nem lenne úgy különösebb probléma, de Magyarország sohasem lesz elég nagy ország ahhoz. Melyik a kedvenc Pot of Odd? Extravagance. Játszol más Konami-s játékokkal? Nope. Játszol más TCG-kkel? Pokémon kártyáim akadnak. Van olyan dolog, amit megbántál, hogy csináltál, vagy nem csináltál a sorozatban? Hogyne. Hát rengeteg olyan dolog van, amit megbántam, hogy nem csináltam a sorozatban, de főként azért bántam ezt meg, mert nem én tehettem róla. Tehát a Covid miatt rengeteg ilyen gyűlt össze, és amit csináltam, hát a rengeteg párbajbeli hiba, meg a rengeteg olyan hiba, amit benne hagytam, pedig néhány egy picit jobb odafigyeléssel kiküszöbölhetők lettek volna. Mik a mostani versenypakliaid, ha már vannak? Persze, Thunder Dragon és Phantom Knight. Szerinted mik lesznek bannolva ezek közül? Dragoon, Verte Anaconda, Red Ice Fusion? Mondjuk a Verte Anaconda az logikusabb lenne. Cory és Bella apja milyen paklit fog használni? Spoiler! Ha tervezhetnél egy kártyát, milyen lenne? Üssetek agyon, Link Pendulum. Amúgy valamilyen epic szink róla. Melyik archetype-ot Dragon Rulereznél szét? Ezt nem egészen értem, mármint hogy melyik archetype-ba raknék egy csomó Dragon Rulert? Hieratic. Van olyan custom card vagy archetype, amit te hivatalosan megjelenítenél, és ha van, akkor mi? Nem nagyon vagyok tisztában ezekkel. Ki a kedvenc karaktered a Heritage-ből? Espego. Dan, téged is emlékeztet gyapjasra? Kicsit sem. Ha egy ütős paklit kéne összeraknod, akkor mire építenéd? Támadás, védelmi, fúziós, vagy csapdákkal szivatnád az ellenfeled? Azért ennél jóval több kategória van. Én olyanra építeném, ami azzal védekezik, hogy közben egy csomószor megtámadja az ellenfelet. Na, ennyi is lett volna ez a kérdezfelelek is. Remélem, hogy ennek már egy fokkal jobb visszajelzései lesznek ott alul. Tényleg nagyon-nagyon szépen köszönöm ezt a rengeteg kérdést. Lesz még lehetőség kérdezfelelekre, lesz később, körülbelül így negyed évente szoktam csinálni egyet-egyet. Úgyhogy tényleg is egyre többen kérdeztek, és ennek nagyon örülök. Úgyhogy gondolkozzatok még nyugodtan, meg tényleg bármit írjatok. Nagyon-nagyon örülök nekik, és tényleg nagyon-nagyon szépen köszönöm, akik ennyi idő után is mellettem állnak, meg a sok nehézség ellenére is, amik most értek engem, így is mellettem tartanak ki, és itt vagytok a csatornán. Nekem ez nagyon-nagyon sokat jelent, és nagyon sok motivációt ad. Úgyhogy mostanában próbálok egy kicsit úgy nektek kedvezni tartalmakkal, hogy olyan töltsek fel, amit igazán szeretni fogtok. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, sziasztok!